egyetemnek a reputációja, hírneve igényli azt, hogy jeleljünk. Alapvetően nem ez a helyszín az, ami a hallgatókat toborozzuk, ugyanakkor mivel minden egyetem itt jelen van, azért ez egy arculatformáló erő is, mint megjelenünk, és hát látnak bennünket hallgatók, óriás az érdeklődés. Divatos itt minden stílus, halkan szól a jó zene. Ezernyi nyelven szól egy vallomás. Tehetséget adni nem lehet. Az vagy van, vagy nincs. Nekünk az a feladatunk, hogy megtaláljuk. Ember egyre száll a sok-sok gépadár. Jöttök! Az az igazság, hogy engem a színházon igazából és a színművészeten kívül annyira más nem izgat, és ez kicsit probléma is, de én ebbe tudom csak látni magamat így reálisan. Hát azért hallom, hogy nagyon nehéz bekerülni, tehát ugye elmondták, hogy 8-10 embert vesznek fel, azért mindenképpen megpróbálom. Lobog a szélben a széljár, villognak egyre a lámpák, repül a magas ég. Akár 9-esek is már itt vannak, szóval nagyon sokan előre készülnek, és előre gondolkodnak azzal, hogy mit szeretnének csinálni a jövőben. Főként a felvételi érdekli a diákokat, ennek a menete, mert hogy ez szerintem egy különleges dolog. Repül a magas ég. Szerintem azért jöjjön valaki az eszmefére, mert olyan tanároktól tanulhat, akik a szakmában dolgoznak, vagy dolgoztak nagyon sokáig. Most is ebben a pillanatban mozgóképművészetnek 2 jeles tanára, elismert szakemberem tart hallgatóknak tájékoztatást. Reptél, lobog a szélben a széljár. Én ezt egy kihívásnak érzem, és én ezt úgy érzem, hogy ez egy olyan lépcső, amit nekem mindenképpen meg kell lépnem ahhoz, hogy én egy jó olyan életet éljek, amit én szeretnék magamnak. Lobog a szélben a széljár, villognak egyre a lámpák, repülni hív a magas ég. Úgy gondolom, hogy vonzza az embereket, hogy egy olyan szakmába dolgozhatnak, ahol a munka nem teher, hanem élvezet.